Sziasztok, én Keti vagyok, és itt újra a Keti konyhájában. Iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, és nyomjatok meg egy lájkot. Na, hoztam nektek egy desszertet, aminek az lesz a neve, hogy rémpalacsinta. Tartsatok velem, és mutatom, hogy miért rémpalacsinta. Na, rakjuk is bele az 1 kg lisztet. Így. Egy tojást. Na, egy csipetnyi sót, vaníliacukor, ásványvíz, nem kell az egészet beleönteni, csak így. Egy kicsi jöhet bele a tej. Ebből is már még lehet, hogy egy kicsit öntünk. Na, keverjük is össze. És mikor már összedolgoztuk a tésztát, utoljára mehet bele egy zöld ételszínezék, azt is majd jól összekeverjük. Menjen. Na, nézzétek, milyen szépen feljött a tészta. Na, rakjunk bele még egy kicsi ásványvizet. Dolgozik, utána jöhet bele az ételszínezék. Még egy kis ásványvíz jöhet. Ilyen lesz a tészta. Jaj, ez jó hangos volt. Ezt most hova tegyem? Na, ezt itt le kéne venni, ezeket a kettőt. Na, ezt a kettőt levesszük, és be is rakom a mosógépbe. Na, mi a neve a mosogatóba? Na és akkor jöhet is a ételszínezék, ami zöld lesz, ugyebár. Ha ki tudnám bontani, jó, sikerült. Ebből nem kell sokat, ilyen, hát legyen, de jaj. Jaj, ennyi elég is. És akkor ezzel fogjuk összekeverni. Nézzétek meg, milyen szépen alakul. Ez, hát lehet, hogy még egy kicsit kéne beletenni. Nem is tudom, szerintetek kéne? Nem tudom. Tegyünk még, szerintetek? Hát, még egy kicsi hagy menjen. Lehet így sötétebb lesz, és akkor kicsit félelmetesebb. Nagyon pici kell. Ennyi elég is. Így már szerintem túl sötét lesz. Na, gyertek! Hát nem sokat változott amúgy a tészta, de jó ez így. Na, ezt itt hagyjuk is. És akkor most csináljuk meg a túrót. Ilyen. Itt ebbe fogunk összedolgozni. Elsőnek rakjuk bele a túrót. Utána, mivel ugye mondtam az elején, hogy ez egy rémpalacsinta lesz, rakjunk bele
ilyen sütőtöknek, amit kikapartunk belőle. Itt is van, aki mindegy, Makesz ilyen csintalan és megkóstolgatta, nézzétek. Kicsit megkóstolgatta, de mindegy. Na, rakjunk bele egy nagyon kicsikkel szerintem, mert lehet akkor nem lesz ilyen, hát, még egy picit. Na, rakjunk bele citromot, beleeszelni. Ez van. Gyertek, nézzük. Aha, meg kicsit leféleztetem. Nem tudok eszelni ezek szerint. Lehet, hogy majd ebbe segíteni kéne. Na, végül Anya segített belereszelni a citromot. Szóval amúgy azért van benne ennyire kevés tök, mert a töknek nagyon intenzív az íze. Na mindegy. Tegyünk bele 2 evőkanál cukrot. Itt mindjárt össze fogok törni mindent. Apa, ne! Apu! Anyu, szólj már! Na, tegyünk bele, én még mézet is szoktam beletenni, mert úgy finomabb nekünk. Jaj. Ha nem lenne ennyire nehéz nyomni a mézet, utána nyomni a mézet, ebbe is segíteni fognak szerintem. Tessék, segíts! Jó, köszi! Ugye? Na, keverjük is össze. Na, szerintetek finom lesz összekeverve a tök meg a túró. Na, megkóstoljuk. Ez nagyon finom. Tényleg jobb, hogy nem raktunk bele ennyit. Megkóstolod? Tessék? Óvatosan. Jaj, leütöttem! Na, milyen? Jó, tényleg. Na, meg is mondták, hogy jó. Rakjak bele szerinted még cukrot? Ne. Ma semmit? Mézet? Jó. Na. Akkor ezek Néma. Ez jó, tényleg jó az így. Némosták. Na, szerintem ez így már jó, tényleg jó. Most süssünk ki egy palacsintát. Jöttek. Először is eztet. Óvatosan. Jó, csak még eztet elindítom. Tökök, mökök. Azaz 2 csip. Na. Ide húzzuk rá, és akkor jól megkenjük. Egy kicsit így. Na. Ügyesödgetni. Miközben kicsit forró az olaj, hogy mondjam el, hogy én még sosem csináltam olyan palacsintát, ami zöld. Egyáltalán soha életemben. És az ízét sem tudom, hogy milyen annak, ami ízesített, lehet, hogy finomabb, lehet, hogy nem. De mindegy. Nem apu. Na de nem voltál Harry Potter vendége végetlenségben? Milyen íze van? Hát mondjuk amúgy tényleg, ezt nem is Hús. meséltem. Ezt még nem is meséltem el nektek, hogy... Azt hogy reklámot mondtuk. Mindegy. hogy De ne csináltam ezt. Csizmaskandó visszadom ülőre. Na, közben tegyük bele, hogy születésnapomból voltunk Pesten a Harry Potter kávézóban. Csúnya szép. Igaz? Gyönyörű.
Ezt látná Frankenstein. Ezt látnám Frankenstein. De jó. Ugye voltunk, és ott zöld palacsintát Ez ettem. Dracula, na mindegy. Zöld palacsintát ettem, aminek az volt a neve, hogy Malazár batyúja. Volt ilyen batyúformában volt, és volt rajta. Felvegyem? Drakunő. Mi visz? És jaj, nem látok a hajam. Jó, vedd le. Szerintem is. Vigyázzál, hogy oda égjen a cucc. Jaj, de szép, nézzétek már meg. Na, nézzük meg. Na, nézzük meg. Felvegyem szerintetek? Jaj. Még egy picit sülhet. Szerintem is. Na, és ugye ott az volt a neve, hogy Malazár batyúja, volt rajta minden szép. Volt És én mit rajta. ettem? Apu, Legférfiasabbat. unikornis, bogyók, unikornis bogyók. Unikornis. Nagyon. Na, szerintem így már jó is. Na, igen, és italt is ittunk, aminek az volt a neve, hogy... Hú, Istenem, de tényleg vagyok. Ahogy van. De ez nem sikerült. Vigyázz ki. Hideg. Ideg! Anyu, segíts már! Jó, ez a palacsintesítés nekem nem nagyon Nem, látszik. ez a vízi nem, ez a igen. Tészta, nem, ragad amúgy a tészta, nagyon ott Az a ragadt a formul kezemben. nincs meg. Nézzétek, ott ragadt a kezemben a zöldség. Vagy mi a zöld? Mit csinálsz? Italt is ittunk, aminek az volt a neve, hogy Nem természetű neve. az enyém a szerelembe ital volt, apujéké meg... Mindezet. Mindegy. Mi is volt a tietek? Hogy te tudod? Nem tudom. Na mindegy. Ők ilyen kettősből ittak, én meg csak egyesből. A szalkányfröccs. Valami olyasmi. És olyan asztalhoz ültettek direkt, hogy van egy üst, amiben mond el egy varázs szót, és ők beleöntenek valamit, és olyan füst dőlt ki belőle. Utána meg voltunk egy ilyen ajtónál, mellettünk volt, egy ajtó, amin kopogott valami, és olyan volt, mintha a sárkány fújta volna ki a füstöt, abban is dőlt a füst. Utána körbenéztünk, és olyan volt, hogy a képek mozogtak. A tükör kiírta, hogy ez a varázslat kávézója nagyon jó volt. De szerintem ez a palacsinta már jó. Nézzétek, milyen szép zöld lett. Na, elérkeztünk arra, hogy a tálalás következik. Figyeljétek, milyen szép lett. Itt is nézzétek. Nagyon gyönyörű lett. Na, most ugye ezt is fogjuk így háromszögbe hajtani. Ezért pontosan így ide rakunk. Szerintem így, meg ide még pont jó lesz. Elizélem benne. Ide is, meg szerintem még ide rakok. Így. Kicsit kevés lett, amit raktam. Jó. Még rakunk. Na mindegy, igen. Hajtsuk össze háromszögre. Kicsit izéljük el benne. Nutellával rakjuk el a szemeket, utána ide fogjuk tálalni. Hát, remélem, hogy szép lesz. Szemöldöket is csinálni. Charlie. Mit le kellett? És akkor kettőt fogunk csinálni. Most legvárosat csinálunk. Kanál. Kiskanálban jó lesz a legvár.
nagyon látszódik benne, mint az igazi palacsintában, de hát zöldnek kell lennie. Hát amúgy ez a folyamat lett a reintúró. Az íze az finom. Ja igen, megkóstoltunk. Elkóstoltunk. Szerintem ilyennyi elég. Mindenkinek el kell készíteni szerintem. Szerintem nagyon finom. Majd a cukorbeteg, Majd viszünk ki. majd fényképelhetünk. Nem megy fel a vény. Nem igaz. Ennek oldalt is csináltam. Hí, Keti. Cuklász vagy. Hogy? Szemelany. Szemöldöke. Készen is lett, gyertek nézzétek meg milyen szép lett. Hát ez itt a rémpalacsinta. Fogyasszátok egészséggel, nagyon finom, készítsétek el, és nagyon egyszerű. Na, nekem most mennem kell, sziasztok, és ezen a csatornán lesz még sok új videó.